Sziasztok, én Odász vagyok, és ez ebben a videóban egy különleges dolog lesz, mivel ma azt fogom megmutatni, hogy az én iskolatáskámban mi található és hogy áll, vagy így ilyen dolgok. Szóval szerintem vágjunk is bele, és akkor meg is mutatom az én iskolatáskámat. Az iskolatáskám az nem más, mint ez a kicsikem, ilyen kis szívecskés és rózsaszín. Így lehet állítani, meg minden. És most ezt fogom megmutatni, hogy mi lakozik belül benne. Szóval, szerintem kezdjük hátulról. 3 zsebe van. Hátul itt szoktam a tankönyveket tartani. Most nyilván nincs semmi, mert már kipakoltam. És oldalt van 2 zsebe is. Egyikben itt ilyen zsebkendő szoktam tartani, meg az ilyen más dolgokat. Itt pedig a kulacs van direkt ennek kijelölve a helye, szóval nyilván oda raktam a kulacsot. A második zseb az már nyilván érdekesebb. Itt belül van jó sok zseb, amúgy nem túl sok, de azért van pár. Egy nagyobb zsebben ilyen ellenőrző van, hegyező, ilyen pisztolla, számológép, uzsonnás doboz, esernyő esős időkre. És az ilyen dolgok vagy, hát végül is az ilyen úgymond kiegészítő dolgok vannak, meg ilyesmik, szóval azért érdekesebb, mint a tankönyv részleg. És a legérdekesebb úgymond a táskában, és úgymond a legértékesebb is, az itt a legelső zseb, ami picinek tűnhet, de amúgy nagyon nagy. Szóval körülbelül ez itt ekkora tartója, de amúgy ekkora magas zseb, szóval ilyen picinek tűnik, de amúgy nem az. Itt már azért több minden lakozik, úgymond. Van például a kulcsom, van a gyűjtséges pénztárcám, a olló, tükör, ez amúgy, ennek az a története, hogy 6-ba kellett geometriára kellett tükör, és beraktam, és nem akartam, hogy elfelejtsem, hogy visszarakjam, és valamiért benne maradt azóta is a táskámban itt. Utána ez egy lap, mindegy. Bérlet, gyöngységes diákomat nem fogom megmutatni. És hű, amit már ugye a videón belátottatok. Nem tudom. Úgy vissza is pakolom. Ez van itt az első zsebemben, de amúgy ide kb. Ezeket szoktam pakolgatni, hátra a könyveket, és külön szokott lenni a tesi zsákom, szóval azt így nem ebbe rakom, hogyha valaki ezt kérdezni. És mivel ez így elég rövid lenne, mivel nem valami túl érdekes az iskolatáskám, ezért megmutatom. Azon belül ugye nyilván az iskolatáskámban a tolltartóm is benne van. Most kaptam új tolltartót amúgy, ami így néz ki. Nagyon kis segélyen Amerika zászló. És meg fogom mutatni, hogy ne legyen azért annyira rövid a videó, hogy mit található a tolltartómban, és hogy én milyen írószereket tartok benne, vagy használok. Szóval ez ilyen mi van a tolltartómban videó is egyben. Van ilyen iskolás dolgok. Egyrészt van benne egy karkötő, igen, ez így tök fura, mert ez egy tolltartó. Van benne egy ilyen karkötő, amit láthatatok, amit kaptam a színapomban a videóban. Viszont szétszakadt, és ezért nem hordom. Szóval szétszakadt ez a karkötő, és az ilyen szilikon gumi, amin rajta volt, arra nem fért már vissza rá, mert valamilyen olyan csomó volt rajta, és találtam ismételten szilikongumit, de ez nem tudom, valamiért ez ilyen fényesebb, és ez ilyen jobban szét esik, és erre ráraktuk, és amúgy stabilnak is tűnik meg minden, de amúgy nem az, mert itt a csomó folyamatosan így próbál kioldódni, és kísérményem szorosan is raktuk, és így úgymond nem tudom hordani, mert széthullana rajtam, szóval ezt ilyen kabalaként hordom magammal, hogy mindig megszorítom így dugák ellen, meg minden, hogyha kiosztás ne, és általában remélhetőleg szerencsét szokott hozni.
szóval ezt így a toltartomba hagytam. Nyilván az iskolába elengedhetetlen matek órákra vonalzó, amúgy ez egy 30 centis vonalzó volt, csak széttört a második zsebű a táskámba, a másik zsebembe, és úgy döntöttem, hogy akkor legyen a toltartomba egy zseb, legyen a toltartomba egy vonalzó, és pont ilyen 15 centinél tört szét, szóval pont a felénél, szóval ez pont belefér a toltartomba, úgyhogy úgy gondoltam, hogy akkor berakom, és amúgy ez így tök praktikus, úgyhogy tökem. Utána, mint minden toltartóban, nem tudom, hogy minden toltartóban van, nálam van egy ilyen kis hegyező, ami azért fura, mert ez ugye nem tartályos, hanem egy ilyen kis sima kis hegyező. És az a durva, hogy ugye a sulitáskámban van egy tartályos hegyező is, és nem tudom, miért adok magamnál egy sima hegyezőt, ha van egy tartályos hegyezőm, és nyilván azzal hegyezek, mert hogy nem kell kimenni. Na, mindegy. Ez így lényegtelen. Radír, mert elég kevés órán, de írunk Rotringgal is valamelyik órán, vagy ceruzával, és viszont kell radírni, inkább amúgy rajzra szoktam használni, de mindegy. Ezt szerintem aztán már tényleg mindenhol megtalálható kiemelő, ez ilyen stabilos. Amúgy ez mapedes hegyező volt, ez pedig nem tudom milyen radír, mert nem tudom. Szóval ez ilyen stabilos, nem tudom, szerintem ez a micsoda, nem, ez a élénk rikító narancs sárga, ez a rikító sárga szín azért jó, mert ez jobban kiemeli szerintem az ilyen szavakat, és ez jobban feltűnőbb, hogyha kinyitod a könyvedet, szóval én ezt a színt szeretem így kiemelésre, mert ez tényleg kiemeli így. Utána, hát van itt Rotring Bél, és nyilván akkor kell Rotring is, hogyha van Rotring Bél. Van 2 Rotringom, mindjárt kikeresek. Van egy ilyen virágos, és amúgy ez is virágos, de szerintem ez ilyen tulipános. És akkor ezt a 2 Rotringot szoktam használni, és akkor a bélet már megvan benne. Majd utána kell pirosról, és nyilván szóval van egy sima piros tűfilcem. Viszont van egy ilyen piros tollam is, nem tudom miért van 2, de mindegy, hogyha kéne valakinek, vagy nem tudom. Utána vannak sima ceruzáim is, mivel jobban szeretek ceruzával úgymond rajzolni ilyen rajzórákon. Szóval van 2 ceruzám, mert mindig 2 tartok magamnál. Utána nyilván kellenek tollak meg, van ilyen 2 tollam, ilyen sima toll, van ilyen rózsaszínben, meg zöldben, és van ilyen tollam is, már azért szebben néz ki. Van ilyen mintás is, amin ilyen pár van ilyen lila, meg kék, amúgy volt rózsaszín is, csak azt kifogyott. És színes ceruzánk, mert rajzal kell színes ceruza, meg bárhova. Ez is, ez mapedes. Szóval, ja, és így ki is ürültem úgy a tolltartón. Hát én ezeket szoktam így magamnál hordani így a tolltartóba, de amúgy úgymond sosem úgymond mindig rendszerezve van, hogy mindig szoktam nézni, hogyha valaminek így kifogy például a toll, meg ilyenek, de folyamatosan vásárolok tollakat, meg ilyenek, amik csak úgy megtesztenek, szóval eléggé változó, hogy milyen tollak vannak a tolltartómban, meg ilyenek, szóval nincsen megszokott márkájú, meg ilyenek, ha ilyenekre gondolnátok. Úgyhogy szerintem ennyi is lett volna ez a videó. Szóval ebben a videóban kb. Megnéztük az iskolatáskámat és a tolltartomat is, hogy mi van, szóval próbáltam kicsit tömöríteni ezt ebben az egy videóban 2 dolgot is. Úgyhogy remélem tetszett a videó. Ha tetszett, lájkoljátok, írjátok meg a komment részekbe, hogy tetszett a videó, és hogy szeretnétek még látni a és igen, szerintem ennyi is lett volna, és iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek látni, hogy folytatom ezt az egészet, és találkozunk a következő videóba, és nyugodtan írjátok a komment részlegbe, hogy milyen videókat szeretnétek még, úgyhogy találkozunk a következő videóba. Addig is jó napot, és sziasztok!